Sziasztok! Időről időre felröppennek olyan hírek, amelyekben beszámolnak arról, hogy sok-sok ember sok-sok millió forintot veszített el jól hangzó befektetéseken, vagy legalábbis annak látszó megtévesztéseken. Így most nézzük meg, hogy mikre figyelj oda, hogyha szeretnéd garantálni, hogy nem tűnik el a pénzed szőrényszálán. A befektetések biztonsága alatt sok mindent érthetünk, legfőképpen azt, hogy viszonylag kicsi annak a valószínűsége, hogy téged veszteség ér. Ma azt vesszük végig, hogy mikre figyelj, hogy ezt elérd. A legfontosabb, hogy ellenőrizetlen partnernek csak és kizárólag marketing alapján soha, de soha ne utalják pénzt, bármekkora is legyen a hozamígéret. Kezdjük a legelején a befektetői háromszöggel, amelyet lehet, hogy már ismersz, de hogyha az egész videóból csak ennyit fogsz felhasználni, már az is előre tud téged vinni. A hozam, a hozzáférhetőség és a biztonság alkot egy olyan háromszöget a befektetések területén, amelyet egyszerre nem birtokolhatsz. Legalábbis 100%-ban nem. Valamelyikről valamilyen mértékben le kell mondanod a másik vagy éppen a másik kettő javára. Azaz olyan befektetés, amely bármikor hozzáférhető, teljesen biztonságos és kiemelkedően jó a hozama, az csak mese. A bármikor hozzáférhető és teljesen biztonságos eszköz például a bankszámla. Akármikor vehetsz róla pénzt, és nagyon nehéz elképzelni, hogy csak úgy eltűnjön. A hozamairól viszont nem beszélnék hosszan, lévén, hogy 0% körül mozognak. Feltéve, hogyha a költségeit nem számolod. Ami bármikor hozzáférhető és hozama is lehet, az például a tőzsdei kereskedés. Bármikor vehetsz szinte bármit, épp ezért a biztonság abban az értelemben, hogy nem érhet veszteség, nincs garantálva. Amennyit nyerhetsz, annyit veszíthetsz is vele. Az a lehetőség, ami biztonságos és hozama is van, nos, az megjellemzően egy jó darabig nem hozzáférhető. Ezek a hosszú távú befektetések. Vannak ugyan részmegoldások, amikor nem kell a háromszög egy-egy sarkát teljesen elengedned, de ez mégsem jelenti azt, hogy teljesen meg is tartod. Mielőtt megorrolnál a pénzügyi világra, erre máshol is találsz példát. Egy autószerelőnél ez a háromszög a gyors, az olcsó vagy a jó minőség pontjai között oszlik meg. Az ételeknél pedig lehet ez például a finom, az egészséges és a laktató hárompontja. A biztonságot elérheted, hogyha garanciákat keresel. A befektetéseknél a hozamígéret az csak egy ígéret. Gyönyörű, színes szagos kimutatásokat bármelyik marketinges főguru tud gyártani. A fő kérdés, hogy ez a való életben hogyan tud megvalósulni, és ami ennél is fontosabb, hogy hogyan kapod vissza a pénzedet. Idehaza a biztonság növelésének célját szolgálja az OBA és a BEVA. Az OBA a bankbetéteket és a bankszámlákat védi abban az esetben, hogyha a pénzintézet fizetésképtelen lenne. A BEVA pedig a befektetéseknél áll helyt, hogyha bűncselekmény miatt tűnne el a vagyonod. Ne tévesszem meg, csak bűncselekménykor áll helyt, akkor nem, hogyha rossz döntést hozol. Ezt a védelmet viszont nem adják meg mindenkinek, csak olyanoknál, akik előzetesen megfeleltek az elvárásaiknak. Erről meggyőződhetsz, hogyha az OBA vagy a BEVA logóját vagy más hivatkozását megtalálod termékgazda weblapján vagy egyéb nyomtatványain. Ha téged az OBA vagy a BEVA szolgáltatásai mélyében érdekelnek, javaslom, olvasd el az általuk összerakott iránytűt. Mind a kettő nagyon korrekten és mégis olvasmányosan lett megírva, a linkjeiket megtalálod a leírásban. További garancia lehetőség az OBA-n és a BEVA-n kívül az értékpapírok esetében a Keller Zrt. Ha te pénzt adtál az értékpapírért, és a kezelést végző cég valamiért megszűnik, akkor a neveden levő értékpapírokat átvezetik egy általad megjelölt másik számlára, feltéve, hogyha a Keller Zrt. Nyilvántartja. Ha ez náluk nincsen nyilvántartva, akkor az sajnos nem a tiéd akkor sem, hogyha korábban kifizetted. Van néhány lehetőség, amit a garanciákon kívül te magad is megléphetsz annak érdekében, hogy biztonságosabbá tedd a saját befektetéseidet. Az első, hogy diverzifikálj. Azaz ne az összes pénzedet irányítsd egyetlen irányba, legyen akármekkora is a hozamkilátás. Hozd meg az időtávok alapján és az eszközök között is. Ennek számodra több előnye is van, akár hozam oldalról nézed, akár pedig a biztonság oldaláról közelíted meg. A második, hogy az időtávhoz válasz eszközt. Nézd meg ezt az ábrát, és láthatod, hogy a hozam és a kockázat kéz a kézben jár. A rizikót viszont a megfelelő időtáv kiválasztásával mérsékelni tudod. Ha neked a célodig még sok időd van, akkor bátrabban választhatsz hosszabb távú befektetést. Ezáltal magasabb a hozamkilátásod is. Rövid távon ugyanez viszont nem javasolt,
ugyanis csak a vak szerencsén múlik, hogy sikerrel járnál le. Így rövid időtávon már a hozam helyett a biztonság legyen az elsődleges. Ha kéred, szívesen segítünk eligazodni a különböző eszközök között, és akár a választást is megkönnyítjük a számodra. Ehhez tudsz kérni egy visszahívást a leírásban található linken. A harmadik, amit te magad is meg tudsz tenni saját magadért, hogy a saját kockázatvállalási szintedhez mérten válasz befektetési eszközt. Hiába van egy csili-vili és amúgy kitűnő eszköz előtted, hogy csak írd alá és hadd szóljon, ha nem ismered, nem tudod, hogy mikor mit várhatsz tőle, az számodra szinte garantáltan veszteséget fog hozni. Nagyjából úgy, mintha valaki teljesen tapasztalat és gyakorlat nélkül ülne bele egy szuperautóba. Egy jó sofőr keze alatt ez az autó csúcs teljesítményt nyújt, egy zöldfülű pedig az árakban végzi. Ahhoz, hogy megtudd, hogy jelenleg milyen a te saját kockázatvállalási hajlandóságod, és ebből kifolyólag milyen eszközök valók neked, töltsd ki a típus meghatározó tesztet. Ennek írásos formáját a leírásban megtalálod, a videós verzióját pedig itt tudod elérni. Ezt a tesztet későbbiekben többször is kitöltheted, elvégre, hogy egyre többet és többet tudsz a pénzügyekről, úgy változhat a neked való eszközök köre. Végezetül nézzük meg azokat a figyelmeztető jeleket, amikre kiemelten figyelj. Lehet ugyan mögöttük tényleges teljesítés, de ezeket az eszközöket a csalók vagy legalábbis a kevésbé jó szándékúak használják előszeretettel. Az első ilyen, hogy a bankok megpróbálják eltitkolni. Az egyik kedvenc. Tök jól hangzik, de... Ha jártál már bankban, akkor már egy sima bankszámlanyítás miatt is egy fél erdőt kiírtottak, hogy megfelelően legyél tájékoztatva. A banknak ugyanis törvényi kötelezettsége és egyben jól felfogott üzleti érdeke, hogy a saját termékeiről megfelelően tájékoztasson mindenkit. Viszont csak a saját termékeiről kell tájékoztatnia hozzá betérőket. Ne keverd össze, pénzintézetről beszélünk, nem pedig információs pultról. Amely termék nem elérhető náluk, arról nyilván nem fog tájékoztatni senkit sem. A másik, ami miatt problémásnak érzem ezt a részt, az a saját tapasztalat. Anno 3 évet dolgoztam bankban, és ez alatt volt lehetőségem megtapasztalni, hogy az ügyfelek döntő többségét akkor sem érdekelte volna igazán az adott termék részletesebben, ha nagy piros betűkkel írtuk volna ki már a bejárathoz. Tény és való, a bankban is emberek dolgoznak, ők is hibázhatnak, de szándékosan egy alapvetően mindenkinek jobb befektetési formát nem titkolnak el. Inkább piacra dobják, és pénzt csinálnak belőle. A következő módszer, amikor azt mondják, hogy valamelyik celeb is ide fekteti a pénzét. Ezt akkor is használják, hogy az illetőnek konkrétan semmi köze nincs az eseményekhez. Lehet még csak nem is tud róla, és csak valamelyik jó szándékú ismerőse jelzi neki, hogy van egy ilyen esemény. Ha igaz is ez, akkor ez az ő dolga. És ezt most ne értsd félre, ez nem fikázás, hanem konkrétan az ő dolga, nem pedig a tiéd. A pénzügy összetettebb, mint az, hogy ki milyen arckrémot használ, vagy éppen hova jár nyaralni. Ha tényleg abba a pénzügyi termékbe fektette a pénzét, akkor az az ő jövedelméhez, az ő céljaihoz és az ő saját kockázati szintjéhez lett kiválasztva. Feltéve, hogy ez sikerült. Ezek a paraméterek viszont szinte fix, hogy nem a te lehetőségeid szerint vannak mérve, főleg, hogyha celeb is mellé nyúlt. Épp ezért van mindenkinél mindig egyedileg felmérve az aktuális igény és lehetőség. Csalók következő eszköze, amikor egy icipici befektetésre valamilyen hatalmas nyereséget mutatnak. Mondjuk összesen 200 000 forint befektetésre egyetlen nap alatt 20 000 forint gyarapodásról készítenek egy képernyőmentést. Ez barátok között is 10%-os növekmény, ami éves szinten is elfogadható lenne. Ehelyett napi 10%-os növekedést mutat fel, amire már néhány megtekintőnél bekattanhat a fogaskerék, és egyre több és több pénzt utalnak ide. Akár több 10 milliót is. És az ajtók záródnak. Emögött ugyanis egy nagyon profin felépített, piramisként működő gépezet van, amelyet jellemzően egy teljesen ismeretlen, általában külföldön bejegyzett cég tart üzemben. A nagy hozamokat az új belépők befizetéseiből fizetik ki. A látszólagos siker pedig újabb befizetéseket hoz. Amikor már kellően nagy, akkor a weblap elérhetetlenné válik. Te pedig futhatsz a pénzed után. Mivel itt semmilyen garancia nem volt a pénzre, így elméleti lehetőséged sem nagyon van arra, hogy valaha is visszakapd legalább a tőkédet. Láttam már olyan csali szöveget is, hogy mesterséges intelligencia intéz mindent, amely már látja, hogy hol lesz jó lehetőség. Tény és való, hogy a mesterséges intelligencia lenyűgöző teljesítményekre képes.
Láttam már 80% körüli hatékonysággal működő stop-loss rendszereket, amely a kiemelkedően jó kategória, de olyat még egyet sem, amelynek varázsgömbje lett volna. A pont megfelelő időben történő be- és kiszállás a befektetők álma. De akik ezt kergetik, azok jellemzően pont fordítva döntenek, mint kellene. A kiszállási pontnál be, a beszállásánál pedig kilépnek. Végül, de nem utolsó sorban, a kedvenc csali, amikor arra hivatkoznak, hogy a tévében is elhangzott egyszer, de azonnal levették az adásról, és azóta sem elérhető. Ha valamit azonnal levesznek az adásról, akár annyira azonnal, hogy sötét lesz a képernyő, annak jellemző oka nem az összeesküvés elmélet, csupán a törvényi szabályozás. Úgy, ahogyan pénzügyi szakemberként én sem mondhatok ki olyat itt a YouTube-on, vagy bárhol máshol, hogy vegyél ezt vagy azt, fektesd a pénzedet konkrétan ide vagy oda, ez a tévében sem mehet le. Nagyon komoly megkötései vannak annak, hogy mit lehet felkínálni vételre nyilvánosan, és mi az, amit már nem. Nem véletlen, hogy az óriás plakátokon láthatsz állampapírreklámot, de egyetlen egy részvény hirdetését sem. A kérdés, hogy te magad hogyan próbálod megtalálni az egyensúlyt a biztonság és a hozam között. Valamint találkoztál-e már hasonló csalóhelyzettel? Kommentelj bátran, szívesen olvasom.